Internetes boltot indított a Trianon Emlék Egyesület. A virtuális üzlet a felesleges, de másoknak még használható felajánlásokat árulja. A bevételt a szervezet fő tevékenységére, a trianoni hagyományok ápolására, saját rendezvényeik megszervezésére fordítja. Az ötlet az az internetről jött, mert működő boltok vannak már. Ez azért kell nekünk, mivel hogy a mai gazdasági helyzetben az emberek nem nagyon tudják szponzorálni egy tisztán történelmi alapokon múló nyugvó egyesületet, ezért arra gondoltunk, hogy ha valakinek van feleslegesnek mondott tárgya, tehát amit nem használ, nem tesz, másnak viszont nagyon jó lenne, így nekünk átadja, mi kis pénzért odaadjuk a vevőnek, ezzel támogatják az egyesületünket. Jelenleg csak interneten tudjuk működtetni, mivel hogy az anyagi helyzet nem engedi meg, hogy rendes boltot nyissunk, tehát egyelőre virtuális boltunk van, de ha terveink sikerülnek, akkor nem sokára nyitunk egy rendes boltot, és KFT jellegen működtetjük ezt a üzenőrséget. Eddig könyveket ajánlottak föl, még nem érkeztek meg sajnos, CD-ket, DVD-ket, elektromos berendezéseket kérdezték, hogy küldhetik-e, várjuk az eredményt. Ha sikerül összeszedni pénzt, akkor mindenképpen színvonalas és műsorokat tudnánk hozni Makóra, Makó környékére, olyan egyesületeket, olyan megemlékezés jellegű dolgokat, ami felvinni a színvonalat fölfelé Makónak. Amint tavaly sikerült a negyedikén megemlékezés, ahol a szentesi agyományőrzők egy nagyon szép műsort hoztak le, csak sajnos akkor is az jött össze, úgy jött össze, hogy nem volt elég propaganda, hogy kevés volt a látogató.